sziasztok, Kerecsmari Dani vagyok, és megjött a várva várt tokom, amit honnan rendeltem? Várjál, a Siphon Store-ból rendeltem. Itt is van. A rendelést kedden este adtam föl, és hát az már nem számít munkanapnak végül is. Mivel este adtam föl, csütörtökön meg is jött délelőtt, szóval 2 munkanapon belül kiszállították. Itt van! A tok maga erre a szexi kis iPhone 5-re érkezett. Na hát akkor lássunk is hozzá a kicsomagolásához. Akkor itt van, nem tudom, valahogy el kéne helyezni a kamerát, hogy jobban lehessen mindent látni. Hoztam ollót is arra az esetre, hogyha nem nyílik el egyszerűen, úgy tudja aláírás közben. Ugye, hogy itt nyílik. Egyébként, amit még érdemes volna tudni, várja a dolgokat letörnöm. Vagy letakarom. Ugye ott van, hogy a nemre érkezett. Ott fönt. Mit írnak? Nem írnak semmi érdekeset róla. Ott az árát írják. Kiszállítással együtt a kiszállítás, szerintem ez a 990, vagy nem tudom, tudja a faszom. Egy ilyen szexi kis csomagoló lófaszba adták. Egyébként nagyon kényelmetlen, meg kéne oldani itt a dolgokat. Jön akkor lassan hozzá a kicsomagolásához. Nagyon izgulok. Aha, rakat papír. Ez csak egy számla. Az ikiegészítők.hu-tól itt lehet látni. Ott hát egy alma logó van az betűnek. Semmi érdekes, mondjuk átesszük félre. Hát ha még szükséges, de most. De tényleg. Lényeg. Ez a That's My Slicked 5 tok. Hát így nagyon faszányosan néz ki. Azt írják, hogy for iPhone 5. Rendeltem. Nagyon fajn. Nézzük is meg. Ugye itt írják, hogy 0,3 mm-es a tok. Én olvastam 0,35. Haha, nem degy. Ez olyan vékony, hogy nem lehet észrevenni. Írják, hogy nagyon vékony. Itt a vékonyságát. Illetve még azt a most lehet engem látni ebbe. Nem tudom, ez mit jelenthet. Nem tudom, itt meg ott, hogy for iPhone 5. Na, nézzük is meg. Hogy kell ezt felejteni? Ilyen lófasz van még rajta. Nagyon kell nyitni. Kurva jó. Na, le is szedtük ezt. Remélem a máskor nincs van, nem érdekel. Le is szedtük. Na, kurva. Ez tényleg nagyon vékony. Most nézd meg. Lehet, hogy itt nem lehet videóban annyira látni, de ez olyan szinten vékony, hogy nem is érzem. Szóval, hogy ez kurva jó. Anyaga az elég jó. Szóval egy túl rossz anyaga van neki. Én azért választottam, aztán az a glossy verziója is. Az is tetszett nekem mondjuk. A színelet mondjuk jobban. De az a kik amúgy nagyon jó. Ezt annyival tetszik nekem jobban, hogy itt ugye itt a nem is lehet látni. Na szóval ez a teteje. Ugye itt a tetejét, illetve az alját is védi a telefonnak, nem úgy, mint a másik tok, ez a glossy, én azért esett erre a választásom. És hát itt van maga az iPhone 5, ezen most jelenleg van egy tok, egy mositok. Egész jó tok egyébként. Na, mindegy. Vegyük le róla a tokot. Mármint a régit. Látni, hogy jó lesz a cseszve a telefonom. Van rajta egy hátlapi fólia is, amit elég rajtjúl raktam rá. Tudom, hogy lehet látni, hogy már jól összecsesztem. Ez akkor volt mondjuk, amikor például nem volt rajtatok.
Az alján is lehet látni. Jól össze van cseszve. Na, mindegy, rakjuk rá először is. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy rárakjuk. Én először mindig ugye ezeket az alsó gombokat rakom rá, majd bele pattintom a többi részét is. Nem egy könnyű felrakni. Jó, hogy rajta van? Nem tudom. Jobban bele kéne tuszkolni. Vagy ez így van, jó? Nem, ez így van, jó, én úgy érzem, vagy úgy gondolom. Elég érdekes. Vagy lehet, hogy az a fólia is ilyen érdekes. Nézzétek már meg, ugye, mintha nem lenne jó benne. Ott a sarkánál. Nem? Na, egyébként rohadt vékony. Szóval nem veszi az ember észre, hogy rajta van a tok. És tök jól néz ki. Nem tudom, azt a fóliát a hátlapjáról le is veszem majd. Nézzük egyébként, hogy mit tartalmaz még a tok. Már a doboz. Jó gondoltam, semmit. Jó gondoltam, nincsen benne ezen kívül semmi. Ez is volt, ez az egy tok benne. Ez volt 3000. Mennyi volt? 3990 volt a tok, plusz 9980 forint a kiszállítás. A Sifon Store-ból rendeltem. Ilyen kiegészítős cuccal hozták ki, nem baj. És tök jó. Ahogy 2 napon belül kihozták, a tok az maga tök jó. A fogás is tök jó, szóval nem ez a csúszós. Nagyon jó. Ez a fólia mondjuk ott elrondítja. Le kéne venni. Mindegy. Jó lesz ez így. Köszönöm, hogy megnéztetek. Én Keresmárik Dani voltam. Iratkozzatok fel a csatornára, ha tetszett, illetve lájkoljátok. Sziasztok!